A köröstárkányi pulitéros tojás festésének rejtelmeibe avatták be a fekete-körös völgyi gyerekeket. A szorványtérségbe a Győrffy István Alapítvány rendszeresen szervez foglalkozásokat, amelyeken összegyűlnek a környéken élő magyar családok gyermekei. A tevékenységeket a Vasárnapi Iskola Alapítvány önkéntes pedagógusaival együtt tartják, akik több mint 2 évtizede járnak a térségbe. A lilával csináljuk most már a virágot. Csináljuk ide a tulipántot. A húsvéti foglalkozás különlegessége az úgynevezett pulitéros tojás festése volt, amely a térség egyetlen magyar többségű falvából, köröstárkányból származik. Mindössze 3-an festik ezt a különleges, élénk színű tojást. Szatmári Erzsébet és testvére Mária számos foglalkozáson vesz részt, hogy tanítsa a gyermekeket a tojásfestés fortéjaira. Ez a tojás ilyen tavaszi virágok, a tölgyfalevél, a rügynek, az életnek a kibontakozása. Nehéz festeni? Hát festeni nem nehéz, csak meg kell szokni, meg kell tanulni. Hogy mit hova kell tenni, a virágot, a levelet, és minden szint, hogy hova teszünk. Meg kell tanulni. Nem mindegy, hogy hova kerül a tulipán, az ibolya? Nem mindegy, mert van a tojást, hogy ketté választjuk a sárgával, azután a sárgára tesszük a pirosat, a 2 végében megtesszük a lilát, és a közepére meg a zöldet, a virágoknak, meg a szárát tesszük zöldnek, meg a levelét. A nagyszalontai Sinka István kézműveskör egy különleges népi játékot, úgynevezett nyuszis ördöglakatot hozott. Ennek az a lényege, hogy megismerjék a gyerekek az őseink játékait. Úgy, ahogyha egy csuhébabát készítünk el, akkor tudják, hogy régen nem műanyag Barbie babával játszottak a nagyszüleink, hanem saját maguk által készített természetes alapanyagokból dolgoztak, és ugye maguknak készítették el a saját játékaikat. A Vasárnapi Iskola Alapítvány önkéntes pedagógusai a hagyományos kézi munkák mellett alkalmazkodva a technológia fejlődéséhez a koratta lehetőségeket is kiaknázzák, hogy minél inkább lekössék a gyerekek figyelmét. A gyerekek magyarul beszélnek, még akkor is, hogyha román osztályba járnak, mindenféleképpen, ha a család vegyes házasságú, akkor is magyarul beszél a gyerek. De azt tapasztaljuk, hogy a gyerekek, akik akkor voltak gyerekek, amikor idejöttünk, ők már hozzák a saját gyerekeiket, és megtanulták azt, hogy itt magyarul beszélnek, nem a román szavakat használják, hanem a magyar szavakat, és a kicsi, a második generáció is már azokat a szavakat használja, tehát beépül a családba is. A Győrffy István Alapítvány egyik célja, hogy a foglalkozásokon keresztül megőrizze a magyar nyelvet, kultúrát, és hogy a gyerekek elkerülvén a térségből ne felejtsék el anyanyelvüket. A Belényesi medencében 8 településen élnek magyarok, és alig néhány iskolában tanulhatnak a gyerekek magyar tagozaton. Kistérségi szempontból körülbelül azt jelenti, hogy minden 3. gyerek részt vesz a foglalkozásokon, vagy eljön egy-egy foglalkozásra, és hát mi őszintén erre elég büszkék vagyunk, mert ha minden 3. gyereket veszünk csak számba, az azt jelenti, hogy majdnem minden második családhoz eljutunk, ami a kistérségben szerepel. Az alapítvány foglalkozásain összesen több mint 500 gyermek vett részt az elmúlt évben.